Tehát a kételkedésről szeretnék most beszélni, vagyis a kételkedés és a két szívűség állapotáról szeretnék beszélni, és ezzel ugye a hit ellenségei témakörét a kételkedés oldaláról akkor be is fejezzük, és jöhetnek a félelmekkel való foglalkozások, meg a hitetlenséggel való foglalkozások. De most először ugye a kételkedést fejezzük be. A Jakab első fejezetéhez, tehát Jakab levelének az első fejezetéhez kérlek nyissátok ki a Bibliátokat, és innen, nézd meg, azt mondja a hatodik verszak, hogy ha pedig valakinek közületek nincsen bölcsessége, azt mondja, kérje Istentől, aki, vagyis ötödik verszakot mondom most, tehát aki mindenkinek készségesen és szemrehányás nélkül adja, és megadatik nektek. Tehát a hatodikat szerettem volna, de akkor itt biztos, hogy ez valakinek szól, hogy tehát kérd az Istentől, és azt mondja, hogy készségesen, tehát Isten készségesen, és szemrehányás nélkül adja. Tehát Isten, amikor ad neked valamit, akkor nem hányja a szemedre, hogy nem áll megint neked, miért kell. Tehát semmit nem hány a szemedre, semmit nem fog követelőzni tőled, meg ilyen dolgokat, hanem azt mondja, hogy készségesen adja. Tehát kész ő arra, tudod, mit jelent az, hogy készségesen ad Isten? Az, hogy már alig várja, hogy kérd. Mert ő már kész arra, hogy odaadja neked. És azt várja, hogy mikor kéred el, mert aki kér, az kap. Aki nem kér, az nem kap. Pedig Isten készségesen, tehát készen áll arra, hogy átadja neked azt a dolgot. És azt mondja itt, hogy megadatik az embernek. De ide majd visszatérünk még. Nézd meg, hatodik verszak, és mert ez a lényege a hitnek. Azt mondja, kérje hittel. Tehát azt, amikor megfogalmazunk Istennek kérést, akkor azt hittel tegyük meg. Mi a hit? Ugye azt mondja, hogy a hit az a remélet dolgok valósága. Tehát mi a hit? Olyan dolog valósága a hit, amiben reménykedsz. Tehát amit vársz. A reménykedés az egy várakozás. Tehát neked egy aktív várakozásban kell, hogy legyél olyan dolgok felől, amiben hiszel. Amit szeretnéd, hogy megtörténjen az életedbe. Tehát ha nem várod, nem lesz. Mert akkor eleve a hitnek az alapját húzod ki. Érted? Tehát mint egy szőnyeget kihúzol valaki alól, ugyanígy húzod ki a hitnek az alapját. Mert a hit az a reménylet dolgok valósága. Ha nincs reménylet dolog, hit sem tud lenni. Oké? Okay? Tehát mi a reménylet dolog? Azt, amit vársz, amire várakozol, aktívan várod, hogy megtörténjen. Nem úgy, hogy majd, ha Isten megadja, megadja, ha nem adja meg, akkor legyen meg az ő akarata. Hát ő az Úr, majd eldől. Nem. Azt mondja, hogy a hit az a reménylet dolog valósága. Tehát a hitnek a maga a hit az a reménylet dolognak ból épül föl. Ha nincs reménylet dolog, nincs várakozás, nincs hit sem. Persze az agyammal tudom mondani, hogy hit van bennem, de igazából ez nem működik, hanem a szívbe nem tud létrejönni. Tehát reménylet dolgok valósága, tehát mit kérek Istentől? Azt, amire várok, amire vágyakozok, amire várok. Ha gyógyulásra van szükségem, akkor ez a várakozásom van a gyógyulásra. Ha áttörésre van szükségem, akkor várom az áttörést. Akkor nem az van, hogy beletörődök a helyzetbe, nem az van, hogy valahogyan elviselem, hanem várok, intenzíven várom az áttörést.
intenzíven várom a fordulatot az életembe. Ne erre tud a hit kialakulni, tehát ez, ahogy fejlődik, növekszik a várakozás, így tud a hit megjelenni az ember szívében. Tehát a remélet dolgok alapja, és a nem látott dolgokról való meggyőződés. Tehát azt, amit kérek Istentől, azt nem látom még, de meg vagyok róla győződve, hogy ez az enyém, hogy ezt megkapom. Tehát, hogy megkapom, tehát, hogy a vége az az, hogy megkapom azt a dolgot. Tehát nem pesszimista várakozásom van, hanem optimista, hogy a végén azt meg fogom tapasztalni. Lehet, hogy nem látom most, de meg fogom tapasztalni. Tehát érted? Kérje hittel. Egyébként a Máté 21-hez, hogyha egy pillanatra odalapoztok, Máté 21-22, tehát 21. fejezet, 22. verszak, azt mondja, és amit könyörgésetekben kértek, mindazt meg is kapjátok, ha hisztek. Látod, ugyanezt mondja Jézus, vagyis, hogy erre utal vissza Jakab apostol, hogy ha könyörgésünkben kérünk, azt mondja, megkapjuk, ha hiszünk. Tehát a kérésünkre megvan a válasz, Isten készségesen akarja adni, de fontos, hogy hit legyen bennünk ezzel kapcsolatban. És nézd meg, hogy mit mond, hogy nem csak az kell, hogy hited legyen, hanem pontosan, mert azért nézzük most meg a kételkedést, mert azzal meg tudod szüntetni a hitet. Tehát magyarán a hitnek kiüresíted a tartalmát a kételkedéssel. Úgymond külsőleg van hit, és te is azt mondod, van hit. De valahogy belül tudod, hogy valami üres. Mondod, hogy hiszed, de a tartalom ki van üresedve, üres a pohár, és az ember ilyenkor néz, és azt mondja, de hát hiszek, miért nem történnek meg a dolgok? Az ember például, vannak, ugye azt nézzük most a hit ellenségeiben, hogy vannak olyan valóságok, amikkel ki tudjuk üresíteni a hitet. És nem fog tudni működni a hit. Tehát azt mondja, kérjük hittel, és azt mondja, semmit sem kételkedvén. Tehát semmit ne kételkedjünk, mert miért? Mi a probléma, ha kételkedünk? Mi a probléma vele? Azt mondja, mert aki kételkedik, hasonlatos a tenger habjához, amelyet a szél hajt, és ide, és oda, tova hány. Tehát mi történik azzal az ember, aki kételkedik? Nem stabil. Nem tud stabilan megállni, hanem hiába mondja azt, hogy hisz, akkor is sodródik. Ide-oda sodródik, és nézd meg, hogy mit mond. Azt mondja, ide és tova hány. Tehát, hogy először közeledik a hithez, először a hitnek a dolgait megközelíti, de mivel hogy nem kitartó, ezért tova elmegy. Tehát az a vége, hogy még messzebbre sodródik az ember, mint hogy elérné a hitének a tárgyait, a ima kérését. Oké? Tehát erre fontos odafigyelni, hogy ha kételkedés van az emberbe, azt mutatja a kételkedés, hogy először, ugye azt mondja, ide és tova. Tehát először azt csinálja a kételkedés, hogy az ember reagál rá, és még jobban el akarja érni a hitnek a tárgyait, megfeszíti magát, mindent elkövet, hogy még jobban higgyen, de utána azt mondja, hogy tova fog menni, mert a kételkedés legyőzi, mert eltűri magába a kételkedést. Tehát ne legyél ilyen ember, aki eltűröd a kételkedést. Nézzük meg, hogy ugye még egyet hadd mondjak azzal, hogy hittel kapcsolatban, és utána megnézzük azt, hogy mit jelent az, hogy a tenger habjaihoz hasonló. Tehát, hogy ez mitől tud, ezek a kételkedések mitől tudnak létrejönni. Tehát nézd meg a zsidókhoz írt levél 11. fejezetet, és nézd meg a 6. verszak, azt mondja, hit nélkül lehetetlen Istennek tetszeni. Tehát magyarán, amikor azt mondjuk, hogy kérjük hittel, akkor
Ez egyben azt is jelenti, hogyha hiszel, akkor tetszel az Istennek. Tehát, hogyha aktívan tudsz hinni, és a hit az ugye Isten beszéde által jön létre. Tehát a hit, ugye van olyan, tehát háromféle hit van. Vagyis egy a hit, az biztos. De háromféle megnyilvánulása van. Az egyik, ugye azt mondja a Rómaiakhoz írt levél 12. fejezetében Pál, hogy tehát Isten mindenkinek kiosztotta a hitnek egy mértékét. Tehát aki újjászületett, befogadta Jézust, újjászületett víztől és Szent Szellemtől, az azt mondja, hogy Isten mindenkinek a hitnek egy mértékét kiosztotta. Igen ám, de van a hitnek egy másik fajta mértéke, amit viszont a Szent Szellem ajándéka által kap meg az ember. Vagyis nem az, hogy megkap, hanem a Szent Szellem nyilvánul meg rajta keresztül a hit ajándékával, vagy a hit megnyilvánulásával. Ugye ez a Szent Szellemnek az ajándéka. Ez az a lényeg, hogy ez nem átadja neked, hanem a benned levő Szent Szellem nyilvánul meg. Tehát ez az ő hite nyilvánul meg. Az a hit is, amit Isten ad nekünk, az, hogy a mindenkinek adja a hitnek a mértékét, hát az is ő belőle van. Tehát az is az övé. Tehát nekünk mindenképpen Istennek a hite van bennünk. Tehát nem a saját hitünk meg ilyenek, hanem Istentől kapjuk a hitet. De vannak olyan helyzetek, amikor egy olyan kitartó, tehát kitartásra van szükség, amit viszont a kiosztott mérték nem tud megütni azt a szintet, és ekkor a Szent Szellem meg tud nyilvánulni az ő hitével, és úgymond kitartasz egy helyzetben, ami nagyon nehéz, lehet, hogy más nem tudna kitartani abban, de te ki tudsz tartani, mert ilyenkor a Szent Szellemnek a hite van benned, vagy nyilvánul meg a Szent Szellem rajtad keresztül, és benned, és ez lehetővé teszi a hit ajándéka, hogy mindaddig kitartsál, ameddig meg nem kapod azt a dolgot, vagy meg nem történik az, amit Isten át akar neked adni. És van a harmadik, tehát a hitnek a harmadik megnyilvánulása, az is a Szent Szellemmel áll összefüggésben, és Istennel, az pedig a szellem gyümölcse, ugye, amit Károli úgy fordít, hogy hűség, az ugyanaz a szó, ugye a pisztos, a pisztis vagy pisztos, tehát az is ugyanaz a hitről van szó, hit, hűség, bizalom, meggyőződés, tehát ezeket jelenti a hit. Tehát ez viszont a jellemedre, tehát ez a harmadik féle, vagy nem féle, mert ugye egy hit van, de ez a gyümölcsként, amikor megjelenik az emberbe, akkor viszont álhatatossá teszi, tehát a jellemé elkezd változni, és a jellemében a Szent Szellemnek a gyümölcse, a szellemnek a gyümölcse mutatkozik meg így a hittel kapcsolatban. Tehát itt nyilván a hűséggel áll jobban, tehát ami a jellemben kell, hogy munkálkodjon az embernek. Tehát, ez azt mondja, a hit nélkül lehetetlen Istennek tetszeni. Lehetetlen. És amikor kérünk Istentől, mit mondott Jézus? Azt mondja, kérjük hittel, de hát Istennek lehetetlen hit nélkül tetszeni. Tehát ha kérem hittel, akkor tetszek az Istennek. Tehát amikor imádkozok és kérek, nekem hinnem kell abba is, hogy most tetszek az Istennek. Tehát, hogy ez egy olyan dolgot csinálsz ilyenkor, amikor hittel imádkozol, hogy Istennek a tetszése. Tehát csinálsz egy olyan dolgot, ami tetszik az Istennek. Hát is gondold el, ha meg tetszik az Istennek, hát akkor biztos, hogy megkapod. Ezért mondta Jézus, hogy biztos, hogy megkapod, ha hiszel. Tehát akkor tetszel az Istennek. És azt mondja, tehát hit nélkül lehetetlen Istennek tetszeni, tehát a hittel pedig lehetséges Istennek tetszeni. Képzeld el? Hát fordítva is igaz. Ha azt mondom, hogy hit nélkül lehetetlen, akkor hittel meg lehetséges tetszeni Istennek. És azt mondja, mert aki Isten elé járul,
hinnie kell, hogy ő létezik. Hát ezért kérünk tőle, ugye ezért mondta Jézus, hogy kérünk tőle. Hisszük, hogy létezik. Hisszük, és miért, tehát kitől kér az ember? Aki tudja, hogy befolyással van a világ dolgaira, aki tudja, hogy van neki kompetenciája arra, hogy meg is valósítsa ezeket a dolgokat, amiket kérek. Tehát eleve azért kérem, nem azért, mert ezt szoktam csinálni, mert keresztény vagyok és imádkozok, hanem hit van benne az imámba, és ezért tudatosan tudom, hogy miért szólítom meg Isten, és miért őt szólítom meg. Nem? És azt mondja, hogy és mit csinál Isten? És megjutalmazza azokat. Tehát megjutalmazza azokat, akik őt keresik. Tehát jutalom jön az életedbe. Van ajándék, és van jutalom. Az imakérések, tehát a ajándék az örök élet, ajándék a megigazulás, az imakérések megválaszolása jutalom. Az más, mint az ajándék. Az jutalom. Itt azt mondja Istennek a beszéde. Tehát, visszatérjünk a Jakabnak az első fejezet 6. verszak. Tehát hasonlatos a tenger habjához. Tehát mit csinál az, aki kételkedik? Olyan emberré válik, mint amilyen a tengernek a habja. Milyen a tengernek a habja? Ugye jön a szél, elkezd hullámokat generálni a tengerrel, elkezd tajtékozni, habok jönnek létre, és látod, hogy a habok azok kimennek a partra, aztán mennek vissza a tengerre. És azt mondja, hogy ilyenné válik az ember, amikor kételkedik. És most nézzük meg, hogy mitől válik az ember ilyenné. Júdás első, tehát ugye egy fejezete van Júdásnak, a 12. és a 13. verszak. Ezek szennyfoltok a ti szeretett vendégségeiteken. Kik a szennyfoltok? Hát a 14. verszakban elmondja, azok, akik a Káin útján indultak el. Kik a szennyfoltok? Akik nem csak elindultak a Káin útján, hanem a Bálán téveigéseivel bérért szakadtak ki, és a Kóré ellenkezésével vesztek el. Emberek, nézzétek meg, ha elmond, figyelj, ki indul el a Káin útján? Az, aki azt mondja, hogy Istenhez közeledhetek a saját cselekedeteim által. Nem? Ne így ment Káin, ugye? Vitte a föld gyümölcsét. Tehát azt, amit megátkozott Isten, azt vitte, megdolgozott érte. Vitte oda, hogy tehát az Ábellel szembe, az ő saját cselekedeteit, és ő alkotta meg először azt a fajta Isten tiszteletet, amivel az ember a saját cselekedeteivel akarja kiérdemelni Istennek a jó indulatát. Ábel pedig azt az Isten tiszteletet gyakorolta, amit Isten mutatott meg Ádámnak és Évának. Ugye, hogy levágott egy állatot a bűneik miatt, és felöltöztette őket a ruhában, vagyis a bőrébe. Az állatnak a bőrébe. Azt mondja, de nem állnak meg itt, hogy a saját cselekedetükkel mennek Istenhez, és a saját cselekedetükre érdemet próbálnak szerezni Istennél, hanem azt mondja, a Bálám téveigésébe mennek bele. Mi volt a Bálámnak a téveigése? Isten azt mondta neki álmában, hogy miért akarod megátkozni azt a népet, amit én megáldottam. Tehát mi a Bálámnak a téveigése? De mégis elindult megátkozni. Tehát mi a Bálám téveigése? Az, hogy amit Isten megáldott, azt hiszi, hogy meg lehet fordítani, hogy átok jöjjön ki belőle. Mi a Bálám téveigése? Az, hogy Isten adott nekünk dolgokat, és mi azt hiszük, hogy ezekkel nem, mintha nem is lennének azok a dolgok. Nem? Mert azt mondta Isten, hogy miért akarod megátkozni azt, amit én megáldottam már. Tehát, mintha meg lehetne fordítani, mintha át lehetne, ha Isten megigazított, akkor igaz ember vagy. Ezt nem lehet átfordítani csak úgy.
Ha áldott vagy, ezt nem lehet átfordítani csak úgy. És azt mondja, a Kóré ellenkezésével vesztek el. Ugye a Kóré azt mondta, hogy ugye ő fellázadt az Áron ellen, Áron főpap ellen. Hát ennek az a lényege, hogy azt mondja, hogy, és ugye mit mondtak? Ezek mind szentek. Tudod, az egész Izrael népe szent, és nekünk nincs szükségünk a főpapra. Tehát értitek, hogy a főpap nélkül, Jézus Krisztus nélkül tudunk szentek lenni, vagy a saját cselekedeteinkkel tudjuk gyakorolni a szentséget, meg Istennek a dolgait. Nagyon érdekes, nem? És azt mondja, ezek az emberek, tehát hogy kihagyják az Istentől kapott dolgokat, hanem úgy gondolják, hogy majd ők alkalmasak lesznek arra. Egyébként ez nagyon érdekes, hogy múltkor, amikor néztem ezt a részt, akkor itt azt mondja, hogy ugye pont olyan emberekről beszélt, akik belopózkodtak az Isten népe közé. Azt mondja a negyedik verszak, belopózkodtak. És ötödik verszak, nézd meg, mit mond? Emlékeztetni akarlak, hogy mit csinált Isten Izrael fiaival, aki kiszabadította őket Egyiptom földjéről? Azt mondja, elvesztette azokat, akik nem hittek. Tehát kikről beszél? Akik nem hisznek. Tehát nem a hit alapján állnak, hanem a törvény alapján, vagy a cselekedetek alapján, és nem a hit alapján állnak. Mi volt a második? Az angyalok, a példák, ugye, akik elhagyták a fejedelemségük, elhagyták a lakóhelyüket, tehát elhagyták azt a helyet, amit Isten kijelölt, tehát hogyha ők igaz emberek, akkor ők igaz emberek. Tehát elhagyják azokat a dolgokat, amiket Isten adott nekik, mert ezeket az angyaloknak is Isten adta azt a lakóhelyet, Isten adta azokat a dolgokat, de ők megvetették azt, amit Istentől kaptak, és azt mondták, majd mi? A harmadik, Szodoma és Gomora, azt mondja, hogy más test után jártak, tehát elkezdenek test szerint élni. És amit szellembe kezdtek el, kiestek a hitből, elhagyták azokat a dolgokat, amiket Isten már odaadott nekik, és tesz szerint kezdenek el járni, és tesz szerint kezdenek el élni. És azt mondja, ezek szennyfoltok a ti szeretett vendégségeiteken, tartózkodás nélkül veletek lakmároznak, magukat hízlalják, figyelj, víztelen, tehát víztelen, nincs víz, a víz az a szellem, víztelen, azt mondja, szelektől hányt vett fellegek. Na itt a kételkedés. Ugye mert ezt olvastuk, hogy aki kételkedik, az hasonlatos a tengernek a habjához, amely ide és tova hánykolódik, tehát a szél ide és tova viszi. Tehát kik kezdenek el kételkedni? Akik elhagyják a hitben való járást, és elkezdenek a saját test szerint, tehát a cselekedeteikben bízni. És azt mondja, itt a Júdás apostol, hogy ezek az emberek elkezdenek víztelenek lenni, tehát nem, a szellem az nincs. Mi lesz, hogyha nincs szellem? Akkor jön a betű. Ha jön a betű, akkor mi lesz? A betű öl. A szellem az, ami megelevenít. Tehát ha van víz, van-e élet? Ha nincs víz, nincs élet. Ha betű van, nincs élet. Ha víz van, van élet, az elevenedsz akkor. Mit jelent az, hogy elevenedsz? Hogy elkezdesz prosperálni az életednek különböző területein. Hogy ahogy a víz eléri a gyökereidet, elkezded fölszippantani a szellemi gyökereiddel, szíveddel az Istennek a dolgait, és víz van, tehát szellem van az életedben. Nem betűből áll az életed, hanem szellem és élet. És azt mondja, hogy ha viszont víztelenség van, azt mondja, akkor elkezdenek a szelek, különböző hánykolódások jönnek az embernek az életére. Egyszer csak azt látják, hogy egyszer így vagyok, úgy vagyok. Ilyen az állapotom, olyan az állapotom. És azt mondja, hogy elhervadt, gyümölcstelen. Tehát a kételkedésre mi lesz a következménye a kételkedésnek? Hervadás. Nem virágzás, hanem hervadás lesz. És
És a hervadást, nézd meg, nem marad meg, gyümölcstelenné teszi az embert. Tehát értedek, hogy a kételkedés miért rossz? Miért rossz a kételkedés? Mert az ember, hogyha kételkedik, akkor nem jobb lesz az élete, hanem rosszabb lesz. Ha az ember elkezd kételkedni, akkor nem jobb lesz az élete, hanem gyümölcstelen lesz. Hervadásnak indul. Azt veszi észre, hogy már nem olyan, mint régen. Régen sokkal jobb volt. Közben, amikor meg élet van, víz van az ember, meg elevenedik az ember, akkor egyre jobb minden. Ugye ezért mondja a példabeszédek, hogy ne azt mondjuk, hogy a régebbi napok milyen jók voltak. Emlékeztek? Van ilyen a példabeszédekben. Tehát nem azt mondja, hogy a régebbi napok, tehát ne a múltba, mert az azt mutatja, hogy valami nagyon nem jó, valami nagyon hervad. Ezért nem jó, például ugye, hogy hát sajnos itt Magyarországon ugye a múlt az, amit fölmagasztalnak, de ez is mutatja, tehát az átoknak a működését a magyar nemzeten, hogy a múlt van fölmagasztalva, ahelyett, hogy egyre jobb lenne minden, értitek? Hogy ez milyen hatása van, amikor víztelenség van és hervadás? Mi, amikor hervadás van, mit mondasz? Hát sokkal jobb volt egy hónap, jobban nézett ki az a virág egy hónappal ezelőtt, mint most. És akkor elkezdi az ember a múltat magasztalni. Milyen jó volt régen, fú, ez volt, az volt, fú, ilyen jó volt, olyan jó volt. De hát emberek, ez csak az bizonyított, ha így beszélsz, hogy nincs víz az életedben. Ha van víz, van szellem, akkor elevenedsz, akkor nem azt mondod, milyen jó voltam, hanem egyre jobb. Egyre jobb és sokkal jobb lesz holnap, mint ami volt tegnap. Sokkal jobb lesz holnap után, mint amilyen holnap lesz, vagy ma van. Sokkal jobb. Mert egy folyamatos fölemelkedés, Isten egy folyamatos fölemelkedést készített neked. Nem egy folyamatos leépülést, nem egy folyamatos hervadást készített neked, hanem egy folyamatos elevenedést készített az Úr. Ámen. Nézd meg, azt mondja, következő 13. verszak, figyelj, tengernek megvadult habjai. Hát nem ugyanaz, amit Jakab ír? Dehogy nem. Ez a tengernek megvadult habjai. Tehát még meg is vadul az ember, ha ezt tűri. Azt mondja, maguk rúdságát tajtékozzák. Tehát kijön belőlük a testi természet. Azt mondja, tévejgő csillagok, kiknek a sötétség homája van fenntartva örökre. Tehát olyan, tehát mihez válik az ember, amikor kételkedik? Egyre sötétebb lesz neki. Nem látja a csillagokat, nem látja a fényt, nem látja azt, hogy jó fog következni. Ez egyébként az az átoknak is az egyik jele. Ugye a Jeremiás könyve az azt mondja a 17. verszakban, Jeremiás, hogy aki testben bízik, és pont ilyen emberekről van itt szó, ugye test után járnak, tehát testben bíznak, azt mondja, hogy nem látja, azt mondja, olyan, mint a hangafa a pusztában, tehát átok jön rá, és azt mondja, olyan, mint a hangafa a pusztában, nem látja, hogy jó fog következni. Tehát egy reménytelenség. Tehát látod, nem is látja, hogy jó fog, nem is várja, hogy jó következzen, tehát magyarán még hit sem tud lenni az életében. És ha nincs hit az életében, hogy tud tetszeni Istennek? Sehogy. Tehát látjátok, hogy nem szabad megengedni ezt az állapotot és ezt a helyzetet. Nézd meg, 2 Péter 2.17, ugye ez is hasonló, 2.17. Itt már arról beszél, hogy ezek víztelen kútfők. Tehát itt is, látod, hogy a víztelenség. Mennyire kiemeli Péter apostol is azt, hogy nekünk víz kell, hogy bennünk legyen. Szent Szellem kell, hogy bennünk legyen. Azt mondja, víztelen kútfők. Milyen a víztelen kútfő? Nézd meg, hogy van egy, ugye régen egy kút, ami volt, és azt mondja, nincs benne víz. Mennél oda vizet húzni,
és engeded le a vödröt, és nincs semmi. Külsőleg van kút. Lehet, hogy valamikor még ittak is abból. De elfogyott a kútból a víz. Nincs víz. És oda menne az ember, külsőleg megvan, oda menne az ember, szeretne inni, szeretne elevenedni, és nincs semmi. Csak maga a forma. A tartalom hiányzik. Ki üresedett? Ne üresedjünk ki. Jó? Azt mondja, víztelen kútfők, széltől hányatott fellegek. Megint ez a kételkedésnek ugye a szinonimája, ugye amit mondta, hogy ne két, mert aki kételkedik, az ugye tengerhabjához szélhajt, tehát hasonlít. Tehát mit mond itt az ige? Az, hogy aki kételkedik, az víztelenné válik. Aki kételkedik, attól ugye, hogy a az is már mutatja, hogy ugye a szellemnek a következménye ez, hogy ugye víztelen kútfő. És azt mondja, hogy széltől hányatott fellegek. Milyen érdekes, nem? Hogy a szél, ahogy ugye szoktad látni, hogy az égre, hogyha felnézel, és fúj a szél, hogy mennek a felhők. Ugyanígy, ilyen ember a szél visz, szellem. Ugye, mert eredetiben a szél, a görögben pneuma is, tehát azt is lehet mondani itt, hogy a szellem visz. Tehát szellemtől hajtott emberek. Ne a Szent Szellemre gondolj. Meg az előzőben is, amikor azt mondja, hogy a szél hajtja a tengerhabját, hogy a tengerhabját démonok hajtják. Gonosz szellemek hajtják. És nem, nyugtalanság van az ember. Nem tud meg, tehát egy békesség nincs az emberen. Egy nyugtalanság van, izgágaság. Tudja, hogy valahogy másképp kéne, meg kéne nyugodni, de nincs sálomja az embernek, nincs nyugalma, nincs békessége az embernek. Hanem, mert hogyha egy démon van az ember életében, ha gonosz szellem van az ember életében, nem tud megnyugodni az ember. Nem tudja megtapasztalni Istennek a sálomját, békességét, nyugalmát. És látod, itt is azt mondja, hogy a sötétség homálya. Tehát meghomályosítja az embernek a szívét, szellemét, és nem lát a szívének a szemeivel az ember. Jó, még nézzük meg, tehát, mert nagyon érdekes dolgot is mond, a zsidókhoz írt levél 13.9, nézd meg, különböző és idegen tudományok által ne hagyjátok magatokat félrevezettetni. Miért olvastam ezt föl? Majd ugye mindjárt még egyszer visszatérek ide. Efézus levélhez is, hogyha odalapoztok, Efézus 4.14, azt mondja, hogy többé ne legyünk gyermekek, kiket ide és tova hány a hab, hallod? Ide és tova hány a hab. Ugyanezt mondta Jakab is. Hogyan jött létre a kételkedés? Azt mondja, ide és tova hány a hab, ne legyünk gyermekek, tehát kik kételkednek? Azt mondja, akik Krisztusban gyermekek. Tehát nem érettkorúak, hanem csecsemők, gyermekek, azokra jellemző a kételkedés. És mond egy nagyon érdekeset, hogy mitől jön létre ez? Azt mondja, hajt a tanításnak akármi szele. Tehát, hogy tanítások befolyásolni tudják, az, hogy hiszel, vagy kételkedsz. Nem mindegy, milyen tanításokat hallgatsz. Mert vannak olyan tanítások, amitől kételkedni kezdesz, elmegy a hited, és vannak olyan tanítások, hogy erősödik a hited, és erősebb, tehát a szíved erősebb lesz tőle. Nézd meg, ezért mondtam, hogy nem olvasom végig, ugye, mert a zsidókhoz írt levélbe, nézd meg, hogy mit mondott, most visszatérve csak egy pillanatra. Különböző és idegen tudományok által ne hagyjátok magatokat félrevezettetni, mert jó dolog, hogy kegyelemmel erősítessék meg a szív. Mit olvastunk itt? Hogy a tanításnak a habjai, akármi szele, tehát a tanítások, amit itt azt mondja, hogy idegen és különböző tudományok által. Ne magadból induljál ki.
Tehát arra mondtam ezt most, hogy sok ember félreérti a Bibliát. Például, most mondok egy példát, amikor azt mondja János apostol, hogy aki ismer bennünket, azt ismeri Isten, vagy valami ilyesmi van a levelében. Mindjárt mondom, hogy pontos legyek, és akkor megértitek, hogy miért mondom ezt, amit mondok. Tehát azt mondja, hogy például, ha valaki elmegy hozzátok, és nem ezt a tudományt viszi, ne fogadjátok azt be házatokba, és azt ne köszöntsétek. És ez hasonló is van itt, tehát, tehát aki nem fogad be minket, az nem közülünk való. És akkor ott az ember néz, hogy most akkor hogy van ez? És ugye máshol meg még mondják az emberek azt is, hogy el nem hagyván a magunk gyülekezetét, meg ilyen, meg olyan. És közben az egész abból indul ki, tehát te ne a mostani korra, a mostani sok felekezetnek a sokszínűségébe próbáld ezt megmagyarázni, ezt az igét, mert félreérted ezt az egészet. Az alap az az, hogy egy keresztény egyház van. És az a 12 apostol, akik megalapozták, ugye plusz Pál apostol, ugye, hogy megalapozták az egyháznak az alapjait, és amikor azt mondja, hogy idegen tudományok nem menjenek be, itt nem felekezeti dogmák vagy dolgokról van szó, hanem arról, hogy az az alap, érted, mert mondjuk más történelmi felekezet azt mondja, hogy mondjuk, na, aki ezt mondja, a szektás, mondjuk. Mert ugye idegen tudomány, tehát ez nem az, ami az ő tanításának mondjuk megfelelő. És akkor ez alapján mondja azt, hogy hoppá, hát ez más, ez idegen, ezért ez nem az Úrtól van. De hát várj egy kicsit. Előbb nézzük meg, hogy az az Úrtól van, amit ő mond. Összeegyeztethető a Bibliával? Mert én például nem olvasok semmilyen pápáról a Bibliában. Meg azt is olvasom, hogy a püspököknek feleségük legyen. Legalábbis aki püspök akar lenni, az az alap, hogy felesége legyen. Na akkor most ki jár idegen tudományban? Tehát kinek a felekezetében működik az idegen tudomány? Tehát értitek, hogy ezért mondtam, hogy ne abból induljunk ki, tehát ne a felekezetek sokszínűségéből induljunk ki, vagy sokféleségéből, hanem a kezdetekből induljunk ki. És nézzük meg, hogy Isten igéje a mérőzsinór, és mi hajlott el attól. Mi az, ami ferdén épült, mert ugye a mérőzsinórnak az volt a lényege, hogy valami tényleg egyenese vagy nem. És ki lehet mutatni az ige alapján, hogy egyenese valami, vagy nem egyenes. És itt azt mondja, hogy ha olyan tanítást és tudományt hallgatunk és fogadunk be, ami nem egyenes, akkor az kételkedést fog, ellene fog dolgozni a hitednek. Hallod? Ellene fog dolgozni a hitednek. És ezért mondta azt, hogy jó dolog, hogy kegyelemmel erősítessék meg a szív. Tehát, hogyha jó tanításokat hallasz, az Úrtól való tanításokat, akkor erősödni fog a szíved. Ha nem jó tanításokat hallasz, akkor nem elég, hogy kételkedni fogsz, de a bizodalomban a szíved gyenge lesz. Most nem a fizikai szívedre gondolok, hanem a szívben az ember gyenge lesz, és nem fogja tudni például a hitet magában megtartani. Hanem szép, mindig elpárolog a hite. Azt veszi észre, hogy mindig gyengül a hite, mindig párolog a hite, újra meg kell erősíteni. És látom, mint mondom, kegyelemmel erősítessék meg a szív. Tehát, mert látod, az idegen tudományok mit csinálnak? Idegen különböző tudományok mit csinálnak? Félrevezetik az embert? És mi lesz a következménye? Eltűnik a kegyelem az életéből. A hit gyakorlásából eltűnik a kegyelem. Tehát nem ennivalókkal, melyek semmi hasznát sem veszik azok, akik azok körül járnak. Visszatérve ugye az Efézusi levélben, ne legyünk többé gyermekek, kiket ide és továhány is hajt a tanításnak akármi szele. Ide, hogy megálljál, ember. És a fundamentumra építkezzél. Az alapra, amit Pál apostol rakott le.
Mert ugye ő mondta azt, hogy ő lerakta az alapokat, és utána mindenki nézze meg, hogy hogy épít rá. Az embereknek álnoksága által, a tévejgés ravasságához való csalárdság által. Tehát nekünk az igazságot kell követni, ahogy mondja a 15. verszakban, szeretetben. Tehát mi az igazság? Az Isten igéje. Ez a mérő zsinór, ami az igazságot mutatja az életünkben. Jó. Tehát hát nem jó, de hát jó. Tehát, hogy így. Nézzük meg a következő verszakot, ugye a kételkedéssel kapcsolatban. Nézd meg a következő. Jakab, ugye 1:7. Tehát kérje hittel, semmit sem kételkedvén, mert aki kételkedik, hasonlatos a tenger habjához, amelyet a szél hajt, és ide is tova hány. Figyelj, mert ne véje az ilyen ember, hogy kaphat valamit az Úrtól. Tehát ne véje az ilyen ember, hogy kaphat valamit az Úrtól. Vélekedés van benne. Nem hit, hanem csak véli. Az más a vélekedés, mint a hit. És azt mondja, aki kételkedik, az vélekedni fog. Véleménye lesz, de meggyőződése nem lesz. De Isten azt akarja, hogy mi meggyőződött emberek legyünk. Isten azt akarja, hogy meggyőződött emberekké váljunk. Ne vélekedjünk dolgokról, hanem éljünk benne azokba a dolgokba. Nem, érted, ki az, aki vélekedik? Például most a kételkedés meg a hittel kapcsolatban. Látsz péksüteményeket a látványpékségbe, odamész, vagy valaki oda megy és elkezdi magyarázni. Azt tudod, milyen finom lehet. Hú, az a másik is. Hú, milyen íze lehet. Biztos valami édes. De hát ember, ez vélekedés. A hit azt tudod, hogy mi? Oda megy, nyilván kifizeti, elveszi, megkóstolja, és elmondja, hogy mi az. De a kételkedés, az, látod, hogy mi a különbség? Hogy a kételkedés, az egy, tehát a hitnek a dolgai, amit szeretnél, amire várakozol, és te közötted van egy ablaküveg. Ami ezt, ha mindig nyúlsz, mindig azt veszed észre, nem tudod megmagyarázni, ugye, mert ez a szellemvilágban, nem tudod megmagyarázni, hanem csak azt érzed, hogy mindig megállít valami. Már hozzá nyúlna, már nyúltál, már ott lenne a kezed, már elvennéd, de valami mindig ott van, egy láthatatlan valami mindig megakadályoz, hogy hozzá tudjál férni azokhoz a dolgokhoz. És akkor vélekedik az ember. Jézus, így lehet, úgy lehet, amúgy lehet. De meg a hit az az, hogy nincs ott az ablaküveg. Az az, hogy az Isten, mint tulajdonos, beengedett az ablaküveg mögé, és azt veszel el, amit akarsz. És azt kóstolsz meg, amit akarsz. Ez a hit. És akkor már nem vélekedni fogsz azokról a dolgokról. Jó? Tehát ne legyél ilyen sodrásba, ide-oda sodrásba. Mert azt mondja, ne véje az ilyen ember. Nézd meg, ne véje az ilyen ember, mert ez egy nagyon durva, ami most jön. Ne véje az ilyen ember, hogy kaphat valamit az Úrtól. Tehát magyarán ő csak vélekedik, neki csak a vélekedése az, hogy ő fog kapni valamit az Úrtól. De azt mondja, ne véje az ilyen ember, hogy kaphat valamit. Mert a kételkedés megfossza a számításától. Mert a vélekedés az nem meggyőződés. Van, aki azt mondja, hogy ő meg van győződve, hogy fog kapni valamit az Úrtól. Ez a hit. Aki kételkedik, az meg vélekedik, hogy fog kapni valamit az Úrtól. Érted? Ez két különböző dolog. A vélekedés az, hogy hát én azért úgy vélem, meg fogom kapni. Hát ez kételkedés, ezt nem fogsz kapni, és semmi ilyesmi. Azt mondja, ne véje az ilyen ember. Tehát Jakab az totál, tehát kijózanítja az embert. Ha, kész, érted? Tehát, hogy ne vélekedjünk ilyenről. Legyünk meggyőződve róla, hogy fogunk kapni az Úrtól. Miért, mert aki vélekedik, az beleviszi a cselekedeteit. Ugye ezért mondja, hogy jó dolog, hogy kegyelemmel erősítessék meg a szív.
Aki hisz, az ajándékba kapja. Azt mondja, hogy nem cselekedetekből, hogy senki fel ne fuvalkodjon, ezért hitből és kegyelemből. Mi Isten ajándéka ez. Tehát aki meg kételkedik, az a hit cselekedetét, ugye, tehát ő a test cselekedeteit teszi, hogy megkapja. De mi, ahogy nem elég jó, és ezt ő is tudja, hogy nem elég jó, ezért csak vélekedik, hogy hát ha vagyok olyan jó, vagy egy pont jó paszba vagyok, hogy megkapjam azt az Úrtól. Tehát, hogy az ember, tehát nem Jézustól függ, nem Jézus szerezte meg, úgymond, hanem nekem kell megszereznem. És ha én meg tudom csinálni, akkor meg lesz. Ha nem tudom megcsinálni, nincs. De hát ez nem így van. Ezt ajándékba, kegyelemből kaptuk meg. És erről kell meggyőződve lennünk, mert akkor tudsz hittel kérni. Mert igazából, csak visszatérve, igazából mit kérsz el hittel? Azt, ami már tied. Hát azt kéred el. Hát mi az, amit kérünk? Amivel Isten már megáldott bennünket a mennybe Jézus Krisztussal, ugye Efézus 1:3. Hát azokat a dolgokat kérjük. Azok a mieink. És Isten azt mondja, megnézni, azt, amit kérsz, igen, itt van, a tulajdoni lapodon rajta van. Ott van, adjuk neki oda. Jó? Tehát ott van a tulajdoni lapodon. Adjuk neki oda. De te azt mondod, hogy hát nekem nincs semmim, csinálok valami olyat, hogy elkérem Istentől. Tehát Isten megnézi, hogy most döntsd már el, most te akarod ezt megszerezni, vagy elfogadod tőlem. Mert ha meg szeretnéd szerezni, hát azt nézd meg, hogy sok embernek meddig tart. Jó? Nézd meg, hogy következő. Ne vélje az ilyen ember, hogy kaphat valamit az Úrtól. A két szívű és minden útjában, figyelj, álhatatlan ember. Tehát álhatatlan az ember, hogyha kételkedik. Nem tud megállni, mert folyamatosan két szívűség miatt, mitől lesz két szívű valaki? Nézd meg, nem csak kételkedő lesz, hanem két szívű lesz. Nem csak kételkedő lesz, hanem két szívű is. És a 4:8 is ugyanezt mondja, tehát Jakab 4:8, közeledjetek az Istenhez, és közeledni fog hozzátok. Tisztítsátok meg kezeiteket, ti bűnösök, és szenteljétek meg szíveteket, ti kétszívűek. Mi alakul ki az emberbe? Hát valamiképpen, ha nem egy szívű az ember, hanem két szívű, tehát a kételkedése miatt ilyen kettősség alakul ki benne, akkor nyitott lesz a világra, a világ dolgaira. És sok tehát vannak keresztények, nem sok, de vannak keresztények, akik kitrontják el, hogy nem működik a hit, nem tartanak ki, tehát nem állhatatosak, és egy idő után a test szerint kezdenek el járni, és a világnak a mintáját fogják követni, és ettől kétszívűség jön létre bennük. És tudod, mi a baj a kétszívűséggel? Ami Izrael fiainak a problémája volt Illés korában, hogy amikor mondta nekik Illés, hogy miért sántikáltok két úton? Tehát sántikálás lesz az eredmény a kétszívűségnek. Hol itt vagyok, hol ott vagyok? Hol a gyülekezetben vagyok, hol a világban vagyok. Hol Isten szerint járok, hol a világ szerint járok. És azt mondja Jakab, elég legyen ebből emberek, szenteljétek meg a szíveteket. Itt az ideje, hogy ne sántikáljatok tovább. Itt az ideje fölkelni, és dönteni, és választani. Ha az Úr az Isten, akkor választjátok az Urat, ha Bál, akkor választjátok a Bált. Ugye, ahogy Illés mondta. Hogyan tudjuk megszentelni? Ugye azt mondja, szenteljétek meg a szíveteket. Mit mond ezzel? Döntsetek. Mit akartok? Milyen életet akartok élni? Nézd meg, ahogy most élsz. És körülbelül ki tudod számolni a következő 10-20 évedet. Itt az ideje dönteni, itt az ideje választani, itt az ideje megszentelni az embernek a szívét, hogy ne két
szívű legyen. Változtasd meg az életviteledet, változtasd meg a gondolkodásmódodat, változtasd meg az Úrral való kapcsolatodat, hogy még jobban, azt mondja, közeledjetek az Istenhez. Ha közeledsz az Istenhez, ő is közelebb jön hozzád. De azt mondja, ő is közeledni fog. Itt nem az történik, hogy te lépsz kettőt, és így kerültél közelebb hozzá, hanem te lépsz kettőt, ő is lép kettőt. Tehát már sokkal közelebb vagy, mint előtte, mert ő is lép hozzád. Jó? És ugye azt mondja, hogy álhatatlan, tehát a két szívű, a minden útjában álhatatlan ember. Tehát, hogy nem tud megállni egy helybe. És nézd meg, hogy ugyanezzel kezdődik a harmadik, tehát a második, harmadik verszakot nézd meg, ugyanitt az első fejezetben. Azt mondja, teljes örömnek tartsátok, atyám fiai, mikor különféle kísértésekbe estek, tudván, hogy a ti hitetek megpróbáltatása kitartást szerez. Tehát kitartó leszel. Nem állhatatlan, hanem kitartó leszel. Miért? Azt mondja, akkor örülj neki, hogy van kísértés az életedbe. Azt mondja, amikor belekerülsz különféle kísértésekbe, akkor ne jajgassál. És ha el is terültél, akkor ne kezdjél el jajgatni, hogy minek kellett ez nekem, minek vagyok én ebbe a megpróbáltatásba, tudod, kinek hiányzik ilyen. Mert azt mondja, hogy ezzel nem leszel álhatatos, hanem csak erősíteni fogod az álhatatlanságodat. Azt mondja, úgy kezdné neki az egésznek, hogyha benne vagy a kísértésbe, akkor örülj. Ha benne vagy a próbába, akkor örülj, kezdjél el örülni. Miért? Mert ennek mi lesz a vége? Az, hogy kipróbált hited lesz. Az, hogy kipróbáltá válik a hited. Miért jó az, hogyha kipróbáltá válik a hitem? Azt mondja, ha kipróbált hitem van, az kitartás jön létre az életembe. Ezért kell a kipróbált hit. Ezért van az, hogy nem csak hited kell, hogy legyen, hanem ki is kell, hogy próbálódjon a hited, mert különben nem leszel állhatatos. Oké? Nem elég, hogy van hited. Isten azért próbálja, vagyis azért megy a hited próba alá, hogy álhatatos tudjál lenni. Mert az emberek, az Isten emberei nem csak a hitükkel nyerték el az ígéreteket, hanem azt olvassuk, hogy a hitükkel és a békességes tűrésükkel nyerték el. Ezt jegyezd meg, ez ugyanúgy fontos az Isten ígéreteinek a megnyerésébe, hogy neked nem csak a szimpla hiteddel ezt nem fogod megnyerni. Akkor fogod megnyerni, hogyha van kitartás is, van hosszú tűrés is hozzá párosodik a hitedhez. Ha nem párosodik hozzá, ha nem illik hozzá, ha nem illeszkedik hozzá a hosszú tűrés, akkor nem lesz meg. Türelem is kell, ahhoz meg kitartónak kell, hogy legyél. Nem az, hogy na, vártam egy évet, kettőt, most már ennyi volt. Nem. Ha kell 5 évet, ha kell 10 évet is tudsz várni. És mit mond? A kitartásban tökéletes cselekedet legyen, hogy tökéletesek és épek legyetek. Tehát mit mond itt? A kitartásban, tehát a megpróbáltatás legyen, és mit mond itt a megpróbált hittel kapcsolatban? Nézd meg, az 1 Péter 1-ben mit mond Péter apostol? Azt mondja, hogy a kipróbált hit az becsesebb és értékesebb az aranynál. Ezért kell, hogy kipróbálodjon a hited. Az a hit, ami nincs kipróbálva, az nem ér semmit. Most komolyan mondom, nem ér semmit az a hit. Most már kezded érteni, miért vannak kísértések az életedben, meg megpróbáltatások. Ha világban lennél, ilyenfajta megpróbáltatásaid nem valószínű, hogy lennének. De azért van, hogy a hited kipróbálódjon. Mert Isten azt akarja, hogy becses legyen, értékesebb legyen a hited. Látod, azt mondja, hogy a kipróbált hitetek, ami sokkal becsesebb a veszendő, de tűz által kipróbált aranynál. Ha kipróbált hited van, akkor te sokkal gazdagabb vagy, mint egy aranybányának a tulajdonosa itt a földön. Na, azt mondja, hogy sokkal becsesebb,
dicséretre, tisztességre és dicsőségre méltónak találtatik Jézus Krisztus megjelenésekor. És az az, hogy ki van próbálva a hited. Ha nincs kipróbálva a hited, akkor nem lesz dicsőséges, nem lesz tisztességre méltónak, nem fog találtatni. Még befejezésül. Ugye itt még azt mondja, hogy nézd meg, hogy mit hoz a megpróbáltatás. Csak hogy nézzed, hogy az a megpróbáltatásnak van. Tehát nem rossz, tehát rossznak tűnik, amikor benne van az ember. És akkor minden porcikájában lehet, hogy azon van, hogy úgy kimenekülnek ebből a helyzetből. Miért velem történik ilyen? Miért nem a másikkal? Neki miért könnyebb? Nekem meg miért ez a sors jutott? De hát ne így gondolkozzál, mert nem fogsz örülni akkor a megpróbáltatásokban. És ha nem örülsz a megpróbáltatásban, akkor még az esélye is elmegy annak, hogy kipróbált legyen a hited. És állhatatos tudjál lenni. Nézd meg, jelenések 2:10. Ez is a hit kipróbálásáról van szó. Semmit ne félj azoktól, amiket szenvedned kell. Mit mondott Jézus? Nem azt mondta, hogy nem fogtok semmit se szenvedni, mert én bennem hisztek. Hanem azt mondja, hogy semmit ne félj. Azoktól, amiket szenvedned kell. Vannak olyan dolgok, amiket kell. Azt mondta Jézus, ez kell. Ezt nem fogsz tudni ebből kijönni. Ugye emlékeztek Pál is, amikor mondja Ananiásnak, ugye másoknak is mondja Jézus, hogy ez az embernek megmutatom, mennyit kell az én nevemért szenvednie. Van ilyen. És mindenki valamilyen szinten részesedik Krisztus szenvedéseinek valamilyen mértékéből. Tehát szenvedésének valamilyen mértékéből. Nem te vagy az egyedül, aki szenvedsz. Itt az a kérdés, hogy mit eredményez. És akkor ugye azt mondja Pálról, hogy megmutatom, milyen sokat kell szenvednie az én nevemért. Erre Pál mit csinál? Folyamatosan imádkozik az Úrhoz. Uram, szabadíts meg! Ugye mondja a korintusi levélbe, többször kérte az Urat. És mit mondott neki az Úr? Pál, elég neked az én kegyelmem. Tudd meg, hogy vannak olyan dolgok, amiket nem lehet leimádkoznod. Nem tudod leimádkozni. Ha ő azt mondja az Úr, hogy ez kell, nem tudod leimádkozni. Pál is próbálta, le akarta imádkozni. És azt mondja, ezen át kell menned. Itt az a kérdés, hogy jössz ki belőle? Itt az a kérdés, mi lesz a vége? Te milyen leszel a végén? És azt mondja, hogy íme a sátán egy néhány a ti közületek a tömlőcbe fog vetni, hogy megpróbáltassatok. Tehát nézd meg, amikor Péternél azt mondja Jézus, Péter kikért a sátán. Megrostál, meg fog rostálni. És mit mondott Jézus? Azt mondja, de én már imádkoztam érted, hogy idővel helyreállván bátorítsd a többieket. Tehát nem, bátor, nem azt mondta, hogy imádkoztam, hogy a sátán ne tudjon rostálni titeket. Nem. Mert van olyan, amin át kell menni. Egyszerűen ez van. És akkor hiába ficánkolsz belőle, ahogy mondja Jézus is, hogy ugye Pállal kapcsolatban, hogy mit mondott, hogy nem igát mondott, hanem ösztöke. Emlékeztek, hogy mondja, nehéz neked az ösztök ellen rugóznod. Hát próbálkozhatsz, rugódozhatsz, rugdalozhatsz, mindent csinálsz. Ha ott az ösztöke, azon át kell menni. Ugye az ösztöke az egy olyan, hogy az egy állatra ugye rátették, és az abba az irányba ment, és kész. Ha el akart fordulni, meg ki annyi. Tehát az fájdalom, csak ugyanúgy megmaradt ott, tehát az irányba, csak közben fájdalmak érték, mert ugye ott az úton maradt. Tehát úton kellett maradni, ott tartotta az ösztöke. És itt is Jézus azt mondja,
hogy megpróbáltatás jön az ember életére, nem egyezik majdnem a Jakab is, amit mond, hogy érted, a hitetek megpróbáltatása. És nézd meg! Ja, és akkor Jézus ugye azt mondja Péternek, nem azt mondta, hogy akkor most megszabadulsz, kiimádkoztalak téged a sátánnak a rostálásából. Nem azt mondja, Péter, el fogsz bukni. Én már most látom. De ne lepődj meg, én nem lepődök meg, ne ismerlek. Te nem ismered magad, ezért meglepődhetsz. De én tudom, hogy ezen elbuksz, de már imádkoztam, és helyre fogsz állni ebből. És amikor helyreállsz, akkor te fogod erősíteni a testvéreidet. Jó? És itt is ezt mondta nekik, hogy ha lesz megpróbáltatás, még nyomorúság is lesz, de figyelj, aki mind végig kitart, tehát légy hű, mint halálig. Na most nem a regényre gondolok. Azt mondja Jézus, higgy! Ugye a hűség, azt mondtuk, hogy a hit. Higgyél végig, tartsd meg a hitet végig. Ezt mondta Pál is, megtartottam a hitemet, megharcoltam a nemes harcot, és a hitemet megtartottam. Mert mi ennek a nemes harcnak a lényege? Hogy a sátán ki akar mozdítani a hitből. Azt akar, hogy elveszítsd azt a hitet, amit Isten átadott neked. Ez az összes megpróbáltatásnak a lényege, hogy a hitet kivegye belőled a sátán. És ezért mondja itt Jézus, legyél hívő, hit legyen benned, mint halálig. És azt mondja, neked adom az életnek a koronáját. Hát az élet koronájáról van szó. Tehát akiben ott van a megpróbált hit, mert most pont erről akarok neked, tehát hogy ezzel akarom befejezni, hogy nézd meg, mit mond, hogy aki kitart a kísértésbe, kitart a megpróbáltatásokba, kitart a hitharcokba, mi lesz a vége? Élet koronáját kapod meg. Hervadhatatlan koronát kapsz az Úrtól. Ezt akar neked átadni. Nézd meg a következő, hogyha hűséges maradsz hozzá, és az élet koronáját kapod meg, azt mondja. És a 1 János 4.19-hez, hogyha lapozol, 1 János 4.19. Itt azt mondja, szeressük őt, mert ő előbb szeretett minket. Tehát miért mondom az Istennek a szeretését? Mert ez az, ami végig ki, tehát ez az, ami a hűségben végig tudja, ugye, mert a hit az a szeretet által munkálkodik. Tehát fontos, hogy a bibliai hit, az a hit, amit Isten átadott nekünk, az a szeretet által munkálkodik. Miért mondta Péternek azt, hogy idővel megtérvén helyreállítod a többieket, vagyis hogy bátorítod? Mert ő szerette Pétert, és ő hitben látta ezért Pétert, hogy helyre fog állni. Tehát Isten mindig szeretet által munkálkodó hit, de inkább fordítva is igaz, a szeretet által munkálkodó hit, és a hit által munkálkodó szeretet. Ez a kettő, ez összekötődik, tehát a hit és a szeretet az összekötődik. És akkor tudsz végig kitartani, de az Urat szereted. És ezért mondja itt, hogy nem nehéz szeretni az Urat. Hát ő azt mondta, nézd meg János apostol mit mond, hát ő előbb szeretett minket. Hát ha ő szeretett minket, akkor mi is szeressük őt. Hát ha ő előbb, amikor mi még nem is tudtunk róla, akkor a szeretetéből, a szerelméből odaáldozta az életét mi értünk, akkor mi tudjuk szeretni őt. És nézd meg, hogy akik az Urat szeretik, és ezzel szeretném befejezni, hogy akik az Urat szeretik, mi történik az életükkel? Nézd meg, legalább egy 4 dolgot tőmondatokba hadd mondjak el. Tehát akik szeretik az Urat, nézd meg, 2 Mózes 26. Akik engem szeretnek, irgalmasságot cselekszem, ezer íziglen azokkal, akik engem szeretnek. Mit csinál az Úr, a szereted őt? Irgalmas lesz hozzád.
És nézd meg, hogy tudom azt, hogy ugye Jézus is mondta, hogy akik engem szeretnek, megtartják az én parancsolataimat. De mindenhol emberek az van, hogy először szereted az Urat, és úgy tudod megtartani a parancsolatot. Mindig először az van, hogy szeresd az Urat. És utána mondja, hogy és az én parancsolatot megtartják. De hogy tudod megtartani az ő parancsát? Ha szereted őt. Tehát először szeresd őt teljes szíveddel, teljes lelkeddel, minden erőddel, mindeneddel szeresd. És te meg fogod tartani az ő dolgait, parancsait, beszédeit. Meg tudod tartani. De ha te bizonyítani akarod, tehát először meg akarod tartani a parancsolatait, hogy ezzel bizonyítsd, hogy szereted, hát az nem nagyon fog sikerülni. Mert Isten nem ember. Tehát az ő beszéde is a mennyből való. Az ő beszédeit is, tehát egy földi emberek úgy nem tudják megtartani, csak akkor, hogyha szeretik az Urat. Vagy ha kapnak először, mert amikor szeretem az Urat, akkor kapok, tehát egy kapcsolatba kerülök vele. És ahogy kapcsolatba kerülök vele, kapok tőle valami olyat, amitől azokat a beszédeit meg tudom tartani, amik a mennyből jöttek le hozzám. Látod, ezért mindig, amikor arról van szó, hogy Isten parancsolata, hogy tartsuk meg, előtte mindig az van, hogy előbb szeressük őt, és utána megtartjuk az ő parancsolatait. Jó? És mi lesz akkor? Ezer, ha szereted őt, azt mondja, ezer íziglen irgalmas marad hozzád. Nem csak hozzád, hanem még a gyerekeidhez is irgalmas marad az Úr. Ezért mondja, hogy az igaznak a magva megszabadul. Az igaznak a magva nem lesz kenyérkéregető. De az igaz. Mitől vagy igaz? Úgyhogy Isten igazságot tulajdonított neked, Jézus Krisztus cselekedeteit neked tulajdonította. Tehát irgalmas marad az Úr. Nem lesz veled törvénykező, hanem irgalommal fog rád nézni Isten. Nézzük a másodikat, Róma 8:28. Tudjuk pedig, mit tudunk, mit nem felejtesz el soha. Szóval tudjuk pedig, hogy azoknak, akik Istent szeretik, látod, itt is az van, hogy Istent szeretik. Mi van azokkal? Mit kell tudnunk? Mit kell tudnunk nekünk, akik Istent szeretjük? Hogy minden a javunkra van. Tehát látod, hogy miért mondja, hogy örüljünk a megpróbáltatásokban? Miért mondja? Azért, mert ezek is a javunkra vannak. Ezek a dolgok is, még hogyha nem úgy látszanak is, de kiderül, hogy ezek igazából a javunkra vannak. És úgy fognak történni a dolgok, hogy az lesz, hogy a javunkra vannak ezek a dolgok. És a végén pedig, a végéről nézve meg azt mondjuk, hogy ezt tudod mit? És akkor majd fogod mondani valamikor 90 éves korodba, barátaiddal, vagy a mennybe, fogod mondani, hogy tudod mit? Ezt soha nem hagytam volna ki. Lehet, amikor benne voltam, akkor néha azon gondolkodtam, hogy ki kellene ugrani ebből valahogy. De így utólag, semmi pénzért, még az ellenségemnek se kívánom azt. Mert ez nekem volt óriási áldás. Tehát minden a javukra van azoknak. És most figyelj, 1 Korintus 2.9. Még mi lesz azokkal, akik Istent szeretik? Figyelj! Amiket szem nem látott, mi a hit? A nem látható dolgokról való meggyőződés. Tehát miről van itt szó? A hitnek a dolgairól. Mi van a hit dolgaival? Azt mondja, amiket szem nem látott. Fül nem hallott. Ember meg szíve meg se gondolt. Amiket Isten készített az őt szeretőknek. Tehát Isten valami olyat készített az őt szeretőknek. Valami olyan, most jó itt azt mondanám, nem látja a szem, nem fül, nem hallott, nem eszi, na a nagy semmi. De hát nem erről van itt szó. Hanem itt azoknak a dolgoknak a láthatatlan, tehát létező, de nem látszó. Itt látod, hogy miről van szó? Itt nem az van, hogy nem létező dolgokat
Itt azt mondja, ezek a dolgok nem látszanak az emberi szem számára most még. Ezek a dolgok az emberi fül számára még nem hallhatóak. Ezek a dolgok az emberi szív számára elképzelhetetlenek. Nem azt mondja, hogy nincsenek, hanem hogy nem tudjuk emberi dolgainkkal vagy érzékeinkkel megragadni ezeket. De figyelj, mit mond. Ezeket Isten már elkészített. Már el vannak készítve ezek a dolgok, ezeket már elkészítette Isten az őt szeretőknek. Nem csak irgalmasságot készítette, nem csak az, hogy minden a javadra van, hanem még különböző dolgok is el vannak készítve a számodra. Azt mondja, ezek már el vannak készítve múlt időben, már el vannak készítve, csak te még nem látod. Még nem hallod. Még a szíved bele se tud gondolni ezekbe. Tizedik verszak, mert itt nem áll meg, mert ettől még nem lenne evangélium. Mert azt mondja, hogy ez el vannak készítve. Persze ott a mennybe, egyik raktárba be vannak rakva. És nem lehet tudni róluk semmit. De figyelj, mit mond tizedik verszak. Nekünk azonban az Isten kijelentette, tehát kijelentés által jutnak el hozzánk, kerülünk kapcsolatba ezekkel a dolgokkal. Tehát akik Istent szeretik, mit kapnak? Kijelentést! Hallod? Ha szereted az Urat, kijelentéseket kapsz. Nem úgy van, hogy amit a jelenések könyvében, hogy lőn fél óra csendbe a mennybe. Fél óra az Úrnál, értem, hogy nekünk az 1000 év egy nap, fél órát letelt az életidőnk, és akkor nincs kijelentés, hanem csönd volt. Azért nem így van, emberek. Hanem azt mondja, hogy akik Istent szeretik, az őt szeretőknek kijelenti Isten. Nem hagyja, hogy úgy teljen el az életed, hogy nem kerülsz kapcsolatba ezekkel a dolgokkal. Hanem mindenképpen azon van, hogy kijelentse neked ezeket a dolgokat. Jó? És azt mondja, kijelentette az ő szellem által. Tehát a Szent Szellem a prédikált igén keresztül kijelenti ezeket a dolgokat. Mert a szellem mindeneket vizsgál, még az Isten mélységeit is. És mi ugye nem ennek a világnak a szellemét vettük, hanem Istentől való szellem, Istenből való szellemet. Hogy? Miért vettünk Istenből való szellemet? Mi a Szent Szellem kerességnek a lényege? Azt mondja, megismerjük azokat a dolgokat, amiket Isten ajándékozott nekünk. Tehát ha van bennünk Szent Szellem, ugye ez a 12. verszak, ha van bennünk Szent Szellem, megismerjük azokat a dolgokat, amiket Isten elkészített nekünk. Amivel Isten megajándékozott bennünket. Ugye? Ott van. Tehát miért vettük a Szent Szellemet? Hallod? Miért vetted a Szent Szellemet? Hogy megismerd azokat a dolgokat, amikkel Isten megajándékozott téged. A Szent Szellem nem csak úgy jött az életedben, na már itt vagyok kész, ha már itt vagyok, itt is maradok, hanem egy csomó mindent ki akar jelenteni, egy új birodalom nyílik meg számodra. És egy csomó olyan dolog van benne, amikkel már megajándékozott az Isten. Ne legyél pesszimista, ez csak azt mutatja, hogy ha pesszimista vagy, hogy meg depressziós, hogy igazából nem tudja a Szent Szellem kijelenteni ezeket neked. Hát ő azért jött, hogy megmutassa ezeket a dolgokat. Hát látod ezeket az ajándékokat? Te láttál olyan gyereket, akit megajándékoztak, és szomorú volt, és elbőgte magát? Hát magyarán, te miért vagy szomorú, miért bőgöd el magad? Mert be vagy csapva, az ördög becsapott, hogy nem vagy megajándékozva. És úgy, hogy vele egyedül vagyok, éhes vagyok, fáradt vagyok. Miközben már azt mondja, hogy ajándékozott ember vagy.
már megajándékozott ember vagy. Ember, fogd föl, már megajándékozott vagy. És utána azt mondja a 13. verszak, nézd meg, hogy kezdődik, ezeket, tehát ezeket a dolgokat, amikkel meg vagy ajándékozva, ezeket prédikáljuk. Tehát mi a dolgokat prédikáljuk. Amikor hallgatod a prédikált igét, ez nem emberi beszéd, hanem dolgokat mondunk ki, és ezek a dolgok. Megnyílik a szemed, és rá, jé, meg vagyok ajándékozva ezzel. Jé, ez is az enyémé. Jé, hát miért éreztem magam rosszul, amikor ez mind az enyém? És az ördög megrabolt a tudatlanság által, és elvette a fél életemet. Tehát, hogy a tudatlanság miatt, de már rég ezekben kellett volna benne élnem és benne járnom, mert ezek a dolgokat már elkészítette számomra Isten, megajándékozott ezekkel, de a tudatlanság miatt nem jutottam hozzájuk. És úgy viselkedtem, mintha nem is rendelkeznék ezekkel a dolgokkal. Mit mond Pál? Hogy nekünk igehirdetőknek az a feladatunk, hogy szellemből beszéljük és a dolgokat prédikáljuk ki. Magyarán a dolgokat prédikáljam rátok, amikkel Isten megajándékozott titeket, azokat prédikáljam rátok. És nem oly beszédekkel, amelyre emberi bölcsesség tanít, ezt nem ilyen retorikai, meg ilyen teológiai, meg ilyen egyéb dolgokkal, hanem azt mondja, hanem amelyekre a Szent Szellem tanít. Tehát, hogy ahogy a Szent Szellem most akar hozzád szólni, már most szólt hozzád, úgy mondjuk ezt, és nézd meg, szellemiekhez szellemieket szabván. Magyarán mit jelent ez, hogy az dolgokat, amiket prédikálok, az a te szellemedhez, azok az ajándékok is szellemiek, a szíved, ahogy befogadod, a szellemedhez szabódnak, ezek a dolgok, oda varja őket Isten, oda szabja őket az Isten, mert azt mondja, a szellemieket szellemiekhez szab. Tehát a szellemi beszéd által ezek az ajándékok, dolgok, ezek szellemben vannak, és ezek a te szellemedhez kapcsolja, varja oda Isten. És így leszel több ember a prédikáció végére, mint az elején, ahogy leültél ide. Hogy már hozzád kötötte és hozzád varta Isten ezeket a dolgokat. És már rendelkezel vele. És már azt tudod mondani, vége a prédikáció, hogy azt mondod, megkaptam, megvan, hozzám van szabva. Jó? Oké, akkor itt be is fejezem. Tehát szellemiekhez szellemit szab az Úr. Mit csinálnak az ajándékok föntről? A világosságok atyától szállnak alá, és szabja hozzád szellemet. Ha szellemi ember vagy, hozzád szabja az Úr. És már pedig szellemi emberek vagyunk, mert Isten szelleme lakik bennünk, az a szellem, aki föltámasztotta Jézust a halálból. Ha ő lakik bennünk, akkor szellemi emberek vagyunk, azt mondja Pál a Róma 8-ban. Tehát már most a prédikáció végeztével rendelkezel ezekkel. És ezt tudja a te szellemed is. Azért örülsz. Látod, most már tudsz örülni a kísér. Különféle megpróbáltatásokban. Már tudsz örülni. Köszönöm a figyelmeteket, köszönöm, hogy meghallgattatok, és folytatni fogjuk.